A saját feltételezéseinkről beszélek. Az öreg nyugdíjas ül, pecázik a tóparton. Egyszer csak hallja, ha megcsókolsz, gyönyörű király kisasszonnyá változol. Az öreg rá se hederít, pecázik tovább. Majd megint hallja, ha megcsókolsz, gyönyörű király kisasszonnyá változok. Az öreg lenéz, lát egy nagy varangyot. Te beszéltél? Igen. Öreg lenyúl, zsebre teszi. Majd a zsebéből hallja, hogy ha megcsókolsz, gyönyörű király kisasszonnyá változom. Az öreg azt mondja, pillanatnyilag egy beszélőbéka engem most sokkal jobban érdekel. Hogy te ne jussál olyan helyzetbe, érdemes megkérdezned a partneredet, hogy neki mi a fontos. Ahelyett, hogy te mit tartasz értékesnek a saját szolgáltatásaidból, kérdezd meg, hogy ő hol tart, milyen helyzetben van, és innen hova akar eljutni. Figyelj arra, hogy mindig szolgáld ki azt az igényt, amit a partnered akar.